köszöntöm kedves nézőinket! A befutó legújabb adásában Székesfehérvárra látogatunk el a Volán Fehérvár öttusázóihoz. Mai műsorunkban egy kicsit nosztalgiázunk is, hiszen szó lesz a kezdetekről is, de természetesen beszélgetünk a klub jelenlegi élversenyzőivel és a fiatalokkal, a jövő reménységeivel is. Tartsanak velünk! Októberben Székesfehérvárra figyelt a honni öttusa család. A Volán Fehérvár öttusa szakosztálya látta ugyanis vendégül a Héraklész tábort, ahol az utánpótlás magyar elitjén kívül a brit korosztályos válogatott ifjú pentatlonistái kezdték meg őszi felkészülésüket. Tavaly a németek voltak itt, idén pedig az angolokat látjuk vendégül, és egy beloruszt, amit a hátralévő felkészülési időszakban majd viszonoznak, és mi mehetünk vissza egy edzőtábor keretébe hasonlóan, mint itt. Amire leginkább fókuszálunk, az a vívás, amit még soha nem csináltunk, hogy egy ilyen nyelvi táborral hoztuk össze ezt az edzőtáborunkat. Idén van először, hogy az angol gyerekek együtt vannak egy szobába a magyarokkal. Az angol edzők tartják az edzést nekik, szinte nem szólalunk meg magyarul. Minden este van egy ilyen megbeszélés, hogy mi történt a napról. Meglepően jól szerepelnek ezen a magyar gyerekek, főleg az első napon, amikor én izgultam, hogy megkérdezik, hogy na, honnan jöttetek, mi az erősséged, de nagyon büszkén álltunk ott, hogy igenis jól beszélnek már angolul. Ami különleges, hogy az IFI B, EB nyertes csapat, a fiú csapatunk teljes létszámban itt van. Sajnos a KSI versenyzői nem tudtak jönni, de ugyanebben az időben ők Tatán edzőtáboroznak, ők is kihasználják az ősszünetet, de tegnap meglátogattuk őket a teljes létszámmal, és lent vívtunk Tatán, amit el tudok mondani, hogy ez volt az első olyan edzés, van ott egy új vívóterem 20 pástal felszerelve, hogy 40 fiatal lent vívott, ez teljesen egyedülálló szerintem így a világon, hogy összejön 45 tusázó egyszerre vívni az ifi korosztályból. Az őszies hideg ellenére a vadonatúj külső lőteret is sikerült birtokba venniük a fiataloknak, ahol versenyszituációban gyakorolhatták a kombinált számot, azaz a lövészetekkel nehezített futást. Az edzést természetesen angolul prezentálta a brit válogatott edzője, Földes Frigyes, akinek persze a magyar nyelv sem okozott gondot. Ez a korcsoport, ez egy teljesen új, ez egy új csoport, akinek még nincs nemzetközi tapasztalata, tehát ezért hoztuk őket ide, hogy lássák, hogy más nemzetek, mint a magyar csapat, ez nagyon erős a világban. Tehát már lássák, hogy más nemzetek hogy készülnek, hogy edzenek. Tehát ez alapján ez egy tapasztalat csere. A felnőtt válogatott az más, ők közös edzőtáborba jönnek, ahol hát normális edzés folyik. Ez egy ilyen indító a gyerekeknek. Magyarok ráfeküdtek ugye az angol tanulásra, angolok magyarul már makognak valamennyit? Nem nagyon. Egy-két fiú, egy-két szót így elcsíp, de nem nagyon. Az idei esztendő legnagyobb felfedezetje címét a budapesti Honvéd fiatal öttusázója Szép Balázs érdemelte ki, aki a portugáliai IFI B Európa-bajnokságon az egyéni mellett a csapat, valamint a váltó aranyérmet is bezsebelte. Ez az év egész jól sikerült neked, ugye Európa-bajnok lettél IFI B-ben. Minek köszönhetted azt, hogy meg tudtad nyerni azt az EB-t? Hát a tavalyi évben tértfájással küzdöttem egy évig, és most ez a tért probléma ez megoldódott, úgyhogy sikeresen el tudtam kezdeni edzeni, rendesen futásra, úszásra, minden számra, és ennek köszönhetően fejben nagyon oda tettem magam, lélekben is nagyon szerettem volna mindenhogy. Hogy telt eddig a hét? Hát eddig nagyon jól érzem magam, bár az angol az még nehézkesen megy, mert a németet talán 8 éve tanulom, az angol csak 1 éve, és azzal még kicsit küzdködöm, de igyekszem. Hogy néz ki egy nap egyébként? Te is egy angol sráccal vagy egy szobában? Igen, egy angol sráccal vagyok egy szobában. Hát reggel felkelünk 6:30-kor, lemegyünk 7 órára reggelizni, utána van egy kis pihenő, utána visszamegyünk a szállodába, vagy pihenünk, vagy eljövünk lőni, utána ebédszünet, utána 1-2 óra pihenő, egy relax, utána meg megyünk a vívóterembe. De még ne szaladjunk ennyire előre, hiszen ez a nap egy igazán különleges nap a fehérvári öttusázás történetében, hiszen az Árpád-fürdőben avatták fel Jakab Endre emléktábláját. Talán nem mindenki ismeri a nevét, ő volt az, aki megteremtette a sportág alapjait, és megalapozta a múlt és a jelen sikereit Székesfehérváron. Te voltál az ötletgazda, hogy te vitted végig az egész projektet. Az emléktábla ötlete az mikor merült fel benned?
Az emléktábla ötlet akkor merült fel bennem, amikor egyszer föltették azt a kérdést, hogy elégedett voltam-e a pályafutásommal, és akkor mondtam, hogy igen. És aztán, hogy lehetett volna még arany, meg még ez, meg még az, és akkor úgy végig gondoltam, hogy lehetett volna, vagy nem lehetett volna, és akkor arra jöttem rá, hogy nem lehetett volna, mert ami bennem volt, azt kihoztam magamból, és aztán egyetlen egy olyat találtam az életembe, ami egy kis szomorúsággal töltött el a sporttal kapcsolatban, hogy a Bandi bácsinak soha nem tudtam megköszönni azt, amit kaptam tőle, mert nagyon fiatalon meghalt, és akkor én már nem voltam Fehérváron, és ez úgy mindig motoszkált bennem, hogy fene egye meg, de jó lett volna még ezt is, meg azt is elmondani neki. És aztán összetalálkoztam egy rendezvényen a polgármester úrral itt Fehérváron, és elmeséltem neki, hogy itt azért volt egy olyan edző, aki lerakta ennek a sportágnak az alapjait, és végül is olimpiai bajnokot is adott a városnak, és akkor megegyeztünk, hogy ezt közeljövőben megcsináljuk. Én azt gondolom, hogy azért szép dolog ez, mert önmagában is mutatja, hogy évtizedekkel az ő halálát követően is a volt tanítványai, adott esetben a korban a pályatársai, azok az ő emlékét megőrizték, és azt szeretnék, hogy ez a következő évtizedekben is itt maradjon nekünk. Mondjuk Jakab Endre nélkül ma nem lenne Székesfehérváron öttusa, vagy legalábbis biztos, hogy nem ezen a szinten működne a sportélet az öttusa vonatkozásában Fehérváron. Nem lenne nagy valószínűséggel olimpiai bajnokunk, nem lennének olyan sportvezetőink, edzőink, versenyzőink, akikben a mában is büszkék lehetünk, és talán ami még fontosabb, nem lenne az a több száz gyermek ma az öttusának, aki itt Székesfehérváron az öttusát folytatja. Ezt szerettük volna ezzel az emléktáblával méltó módon megköszönni Jakab Endrének. Egykori és jelenlegi versenyzők, edzők, sportvezetők is megtisztelték az avató ünnepséget, és levezetésként egy jó hangulatú állófogadáson beszélgettek emlékekről, élményekről, és természetesen Bandi bácsiról. A legnagyobb érdeme az, hogy olyan versenyzőket nevelt, akik később kiváló edzők lettek, és a volán sikereinek a letéteményesei, és ő maga is avval, hogy mindig igyekezett az öttusát az előtérbe tartani, egy kicsit megmozdítani, versenyeket rendezni, avval egy alapot adott a későbbiekre, és alapja annak a versenyeztetési szokásnak, ami itt Fehérváron kialakult, hogy junior világbajnokságok, Európa-bajnokságok, felnőtt világversenyek vannak minden évben rendszeresen. Mi, mint gyerekek, mint ifjúsági serdülő, meg ifjúsági versenyzők, amikor lejöttünk, egy nevet tudtunk itt Jakab Endre, mert ugyanazt csináltam, mint a Benedek Feri bácsi Csepelen, hogy egy maga volt a szertáros, egy maga volt a raktáros, ő jelölte ki a pályát, jól emlékszem, amikor gyerek még futott körbe és rakta ki a szalagokat, de egyben ő indított, meg ő mérte az időt, tehát egy személyben mindent tudott, és közben egy kiváló öttusa szakember volt. Aki nagyon jól tudta, hogy meg kell fogni a szalagot, és azt is föl kell akasztani, mert különben nem működik az egész rendszer. Természetesen a város olimpiai bajnok öttusázója, Vörös Zsuzsa is részt vett az emléktábla avatáson. Milyen történeteket tudsz róla, amikor elkezdtétek, gondolom azért szóba került a neve? Ő teremtette meg az alapjait az öttusának itt Székesfehérváron. Ő volt, aki kiküzdötte, hogy évről évre megmaradhasson a sportág, illetve fennmaradhasson a sportág. Ő volt az, aki a mostani edzői társulatnak egy részét kinevelte, felnevelte, az ő szárnyai alatt nevelkedtek, és hát így lett sikeres a sportág. Most ugye te viszed tovább ezt a szép feladatot, most a volánnál. Hogy álltok? Mennyire vagy elégedett a mostani csapattal? Hát abban a szempontból mindenképpen elégedett vagyok, hogy egy hatalmas bázist tudtunk kialakítani. Ha jól tudom, akkor 370-380 gyereket mozgatunk most meg napról nap, illetve hétről hétre. Ebből az igazolt versenyzőink száma több mint 100, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy olyan versenyzőket tudhatunk magunk mellett, akik olimpiára készülnek, illetve már kvótásunk is van, úgyhogy ebből a szempontból egy olyan edzői stábbal dolgozunk, akik az alapjait megteremtik annak, hogy legyen eredmény, illetve egy nagyon eredményes szakosztállyá váljunk.
Az infrastruktúra fejlődése is ebbe az irányba mutat, hiszen az új lőtér mellett elkészült idén az új lovarda is, ami délután a Patronus program keretében a szentendrei, valamint a dombovári öttusázók vettek birtokukba, ezzel is megkezdve a felzárkózást a fehérvári példaképekhez. Mutassuk be a Szentendrei Öttusa Egyesületet, mit kell tudni rólatok, mikor indultatok, úgy körülbelül itt azt láttam, hogy elég sokan vagytok. Hát igen, az Egyesületünk olyan 7-8 éve indult, piciként kezdtük, és most már egyre jobbak és nagyok vagyunk, és nagyon szeretnénk, ha még nagyobbak lennénk. Ez azt jelenti, hogy most már 4 tusázunk, és 4 tusa versenyeken indulunk, illetve hát lovagolnak is, tehát az edzésben már a lovaglás is benne van. Most Fehérvár egy kicsit vendégül lát titeket. Miért jó ide lejönni Szentendrén, milyen körülmények vannak? Azért, mi már másodjára vagyunk itt, tehát annyira élvezzük ezt, hogy már repetázunk is, ez már a második ilyen, fél évvel ezelőtt már voltunk. Itt nagyon jók a lehetőségek, hála Istennek tényleg mind az 5 számba olyan kiemelkedő helyszíneket tud Fehérvár nyújtani, meg edzés lehetőséget, hogy szeretünk ide jönni. Nálunk a katonaságon hasonlók, de azért ennyire nem jók a létesítmények. Aki tudta, természetesen ki is használta a délutáni vívóedzés kínálta lehetőséget, hiszen ennyi öttusázó ritkán fordul meg egy vívóteremben, mint most a Héraklész tábornak és a Patronus programnak köszönhetően. Nóri, mindenki tudja, hogy te egyeneságú öttusázol, anyu is, apu is öttusázott. Mennyire volt a te döntésed az, hogy elkezdtél, és mennyire volt nyomás mondjuk a szüleid felől? Egyáltalán nem volt nyomás. Azt mondták, hogy valamit sportoljak mindenképpen, de én választhatom, hogy mit szeretnék. És volt egy verseny, és az egyik szentendrei lánynak nem volt párja, és akkor mondtam, hogy miért nem, és akkor így innen megtetszett, és elkezdtem. Milyen volt ez a hét eddig? Mennyire élvezted? Hát eddig nagyon tetszett, a szállás ugye nagyon jó, nagyon finom az ennivaló, az edzések kemények, de jó, szóval kibírható. Szentendrén azért nem annyira régi ez a történet, de hogy öttusázni kezdtél? Anya talált a honlapon egyszer, hogy itt van Szentendrén egy öttus, és akkor megkérdezte, hogy nem akarom-e kipróbálni, és akkor mondta, hogy nagyon szívesen. És akkor most már 2 éve öttusázok, és nemrég jött a nővérem, és hogy ő is elkezd, és akkor most már aktívan minden héten, minden nap lejárunk edzésre. És öttusázó példaképed van már? Hát a Marosi Ádám, vagy a Kovács Arolta. A dombovári különítmény a Pás széléről drukkolt a versenyzőknek, és próbálták ellesni azokat a fortélyokat, amik később még a hasznukra válhatnak. Új ideszín volt az öttusa térképen. Dombovár, mikor indultatok? Az idei évben kerestek meg a szövetség részéről, hogy a diákolimpiai szereplésünk láttán próbálkozzunk meg a szövetségbe belépni, és akkor az ő versenyéken is részt venni, és ez 2015 áprilisa környékén történt. Végignéztetek az összes számot, a lovaglás, vívás, most éppen a víváson vagyunk. Hogy tetszik? Nagyon sok új dolgot láttam, nagyszerű létesítményben edzhettünk. Részt vettünk már vívó edzésen, részt vettünk lövészeten, lovagolhattak a gyerekek, tehát új élményekkel gazdagodtak, illetve én is új tapasztalatokat, illetve egy kis tudásanyagot is sikerült már magamévá tenni. Hogy tetszik ez a Patronus tábor, eddig mi volt a legnagyobb élmény? Hát ez a tábor szerintem jó volt, mert minden új dolgot ki lehetett próbálni. Például víváshoz nem sok alkalmunk volt, de szerencsére ez is megvolt. A lövészethez nem sok lehetőségünk van kipróbálni, de minden tetszett nekem. Melyik tetszett a legjobban? Nem tudom, lovaglást megnéztetek? Hát lovaglást is néztük, de nekem az annyira nem jött be. Nekem a lövészet az, ami nagyon, nagyon tetszik. Burcsik Barnabás a vendégversenyzőkhöz képest otthonosan mozgott a vívóteremben, hiszen a Volán Fehérvár ifjú öttusázója nem csak a Héraklész tábor alatt, hanem az év többi napján is itt készül a feladatokra. Az idei év neki is kiemelkedően sikerült, hiszen az IFI B Európa-bajnokságon csapatban és váltóban arany, egyéniben pedig bronzérem került a nyakába. Váratlan volt ez, vagy azért számítottál rá? Hát én reméltem, mert tavaly úgyhogy idősebbekkel voltunk, úgy lettünk másodikak tavaly. Idén akkor reméltem, hogy azért jobbak leszünk. Meg hogy egyéniben is oda tudok kerülni, és sikerült. Reméltem, hogy így lesz, és így is lett. Miben fejlődtél, mondjuk a tavalyihoz képest? Hát úszásban fejlődtem. Nem olyan sokat, de azért fejlődtem meg. A lövészetem is összeállt jobban kicsit.
futásba tartottam a szintet, tehát úgy mindenből egy kicsit fejlődtem, azt hiszem. Beszéljünk a Héraklész táborról, a főhangsúly az angol és a vívás. Hogy érzed magad, mennyit angol jött rád, mennyit vívtatok? Hát nagyon jól érzem magam, mert összebarátkoztam az angolokkal, és mivel összebarátkoztam velük, így sokat beszélünk angolul, meg együtt vagyunk folyton, és így sokat beszélünk, és így sokat tanultam nagyon. Mennyit fejlődtél nyelvben? Nyelvben nagyon sokat szerintem, vagy hát remélem, a szókincsem is, meg ugye a beszédem is. A Volán-Fehérvár öttusa szakosztálya nagyon sokat tesz azért, hogy a felnőtt versenyzők mellett az utánpótláskorú fiatalok is mindent megkapjanak, ami a fejlődésükhöz szükséges. A Héraklész, valamint a Patronus programok is az öttusa fejlődését szolgálják, amiben a fehérváriak úttörő szerepet vállalnak már évek óta. Mekkora nehézséget okoz most, hogy hirtelen bejöttek ennyien? Hát egy kicsit meg kellett szerveznünk ugye ezt az egészet, mert héten sokan sokfélét edzenek, de végülis megvan az edzői létszámunk ehhez az egészhez, és meg tudtuk úgy gondolom jól csinálni. Még egy napunk van hátra, úgy gondolom mindenki elégedett az eddigi munkával. Mennyire vagytok elégedettek a lovardával, a lőtérrel, ugye nemrég adtátok át, vagy adták át? Igen, hát ez egy nagyon nagy fejlődés a számunkra, elsősorban a lovarda. Eddig a Kunos lovardába jártunk ki lovagolni, az a várostól pár kilométerre található, de gyakorlatilag a helyi járatos buszok oda már nem közlekedtek, tehát ez egy plusz teheret volt számunkra, és most ebben jelentősen csökkent a utazgatási idő, úgyhogy ez nagyon nagy segítség így nekünk. Az Egyesület jelenleg legeredményesebb versenyzője a hölgyeknél Kovács Sarolta, aki idén megszerezte áhított egyéni bajnoki címét és riói repülőjegyét, valamint Demeter Bence, aki egy szerencsétlen szabálynak köszönhetően a 4. helyezéséről és ezzel együtt olimpiai kvótájáról kellett, hogy lemondjon az idei Európa-bajnokságon. A legutóbbi interjú Alanytól megkérdezve, nagyon aranyos 11-es is, és azt mondta, hogy az ő például Kovács Sarolta, ami kicsit meglepő, mert fiú volt. Hát mit szólsz ahhoz? Azért ez biztos jól esik. Nagyon jól esik tényleg. Nem tudom elmondani, ezért már megérte tényleg, hogy valaki felnéz rám, és példaképe vagyok. És most egy kisfiú is ezt mondta, hát nagyon örülök neki. És nagyon jó érzés, mert tényleg nagyon szeretem a kisgyerekeket, úgymond szeretnék velük majd foglalkozni, hogyha egyszer majd véget ér a pályafutásom. És most, hogy itt vannak, azért próbálok velük kommunikálni, és szerintem örülnek, hogy oda megyek hozzájuk, és szoktam velük szót váltani is. Na, egy kicsit beszéljünk rólad, ugye megvan a kvóta, meg lehet nyugodni egy kicsit. Most melyik fázisában tartotok a felkészülésnek? Örültem, hogy megvan a kvóta, és egy nyugodt pihenőm volt, tényleg kipihentem magam, egy közel 4 hetes pihenő alatt tényleg a lelkem nyugodt volt, hogy úgy kezdhetek majd neki ennek a felkészülésnek, hogy a kvóta megvan, és már tényleg az olimpiára kell koncentrálni, illetve azt követő útra, hogy milyen versenyeken induljak el. 4 hét pihenő után most elkezdődött a felkészülés, körülbelül 3-4 hete edzünk, még így az elején vagyunk, 2 hét múlva már edzőtáborban leszünk Tatán, addigra úgymond feltornázzuk magunkat, és ott már egy erős edzőtábornak nézünk elébe. Nemrég kezdtétek el a felkészülést újra, mennyire tudtad túltenni magad az EB-n, úgyhogy ott majdnem, hogy biztosan kvótás lettél volna, de hát a lovagláson ugye elszállt. Most milyen állapotban vagy? Hát én úgy érzem, hogy ezt az EB dolgot nagyjából feldolgoztam, most már nem gondolok rá, hiszen nem szabad leragadni, próbálok már a következő évre koncentrálni, még van ugye lehetősége az olimpiai kvótára, de most már lassan egy hónapja elkezdtük a felkészülést, szerintem minden rendben halad, eddig nem volt sérülés, szerencsére lekopogom, és remélem nem leszek olyan balszerencsés, mint az előző felkészülésben, majdnem 6 hetet ki kellett hagynunk. EB előtt beszélgettünk, azt mondtad, hogy valami nem stimmel, mindig valami közbe jött, a kombi nem sikerült. Most az EB-n ugye a legfontosabb verseny, viszont összeállt a kép, ugye ott voltál nagyon közel a tűzhöz, akkor azt mondhatjuk, hogy akkor ahhoz képest azért jobban állsz fejben. Hát ahhoz képest mindenképp, ott szerintem kicsit másképp álltam a dolgokhoz, sikerült is ezt kivitelezni a versenyen, és a jövőben is szeretném ezt a tendenciát folytatni. Hát ugye azért valamivel nagyon nyomás lesz rajtam, hiszen ha ott akarok lenni, akkor nem csak a kvótát kell megszerezni, hanem bizonyítani kell a szövetségi kapitánynak, hiszen rajtam kívül még 3 ember pályázik erre a 2 helyre.
Ez volt a befutó, a véleményük vagy észrevételük van a műsorral kapcsolatban, azt továbbra is megírhatják nekünk, címünk már látható a képernyő alján. Jövő héten ugyanebben az időpontban várjuk Önöket, viszontlátásra!